Nemrég kaptam egy e-mailt, hogy legyen már Chaplinről egy videó. És mivel gyakran foglalkozom élettörténetekkel, életpályákkal, másrészt ez a videó egyébként már rég tervben van, ezért jön ismét egy kedvencem, Charlie Chaplin. Be kell, hogy valljam, hogyha nem tanultam volna filmtörténelmet, akkor lehet, hogy sosem keltette volna fel az érdeklődésem az életpályája, és azért is csinálom meg ezt a videót, mert lehet, hogy nem csak én vagyok így vele, és lehet, hogy tényleg sokan vannak, akik egy szót sem hallottak Chaplinről, amit egyébként nem csodálok, mert az a korszak, mármint a némafilmes korszak, hát nem egy mai gyerek. Vannak korszakok, amelyek az idő ellenére is fennmaradtak a víztetején, de ezzel a korszakkal az a baj, hogy nem szájbarágós filmeket gyártott, hanem olyan némafilmeket, amelyek a mai generációnak, hát hogy is mondjam, elég nehezen fogyasztható. És ezzel most nem azt mondom, hogy a mai filmek nem jók, mert sőt, viszont a maga korában a Chaplin filmek abszolút a szakma csúcsát jelentették. És nem szabad összehasonlítani a némafilmeket a mai modern filmekkel, mert teljesen más kategória. Egyrészt azért, mert teljesen más generációnak készültek, másrészt azért, mert teljesen más volt a módszer, más volt a formanyelv és más volt a stílus. Nem mennék bele jobban a filmtörténeti korszakok elemzésébe, hanem szerintem térjünk is rá a mai videó fő témájára, Charles Spencer Chaplinre, zűrös életére, sikereire, rejtélyes születésére, és nem utolsó sorban arra a filmjére, amely sokak szerint az időutazás egyik bizonyítéka. Charlie Chaplin, és most mondhatnék egy dátumot a születési idejéről, viszont senki sem tudja pontosan, hogy mikor is született. Maga Chaplin azt állította, hogy ő napra pontosan tudja, hogy Londonban született 1889. április 16-án, viszont hivatalosan erről semmilyen papír nem készült, sem Londonban, sem bárhol máshol a világban. Chaplin életéből talán nagyon jól látszik majd, hogy mennyire fontos egy ember életében a gyermekkor megélése, és nem annak megtörése, mert mint sok zseninél, igen, szerintem Chaplin is zseninek számít, és lehet ezen vitatkozni, de majd később kifejtem, hogy miért gondolom így. Szóval, mint sok zseni, úgy Chaplin is egy borzalmas gyerekkorban nőtte ki magát. Először is néhány szó a szüleiről, és az már sokat elmond róluk, hogy valószínű elfelejtették bejelenteni kisfiúk születését. Ebből kifolyólag talán ezért sem lehető fel sehol a kis Chaplin születési anyakönyvi kivonata. Azt tudni kell, hogy az édesapa erősen alkoholizmussal küzdött, és nem sokkal a kisfia születése után magára is hagyta a családját, majd végül az ital vezette kézenfogva a sírig. Az édesanyja ezért egyedül nevelte két fiát, a kis Charles-t és idősebb féltestvérét Sydneyt. Chaplin nem nagyon gondol vissza gyerekkorára, mert hát, ahogy csak ő fogalmaz, senkinek nem kívánja azokat az életkörülményeket, amiben ő gyerekként élt. Ugyanis a Chaplin család London egyik nyomornegyedében élt. Azt is olvastam valahol, hogy a Chaplin család akkori otthonát jobban lehetne jellemezni egy istálóval, mint otthonnal. Később ezt a felnőtt Chaplin maga is megerősítette, ha bár nem ilyen szavakkal, de valahogy úgy fogalmazott, hogy nem nevezhető otthonnak az a hely, ahol ő a gyerekkorát töltötte. Nem csoda, hogy emiatt sosem járt haza, mindig valahol a városban kóvájgott, és már csak sötétedéskor ment haza akkor is csak azért, mert muszáj volt. Édesanyja próbált fordítani a helyzeten, próbálta jobbá tenni a fiai életét, még a prostitúciótól sem riadt meg, az utcán kereste a kenyére valót, de míg az utcán megkeresett pénz sem volt elég többre a kenyéren kívül, nem volt elég a nyomorból való kitörésre. Hannah Chaplin nem sokkal ezután elmegyógyintézetbe került, talán azért is, mert nem tudta betölteni anyai feladatát, és ezt annyira bánta, hogy végül lehet, hogy pont emiatt került elmegyógyintézetbe. A két testvér, Charles és Sydney, miután apjuk után szinte anyjukat is elvesztették, áruházba kerültek, és ott nevelkedtek mindaddig, amíg Charles tehetsége új lehetőségeket nem teremtett. Azt még elfelejtettem mondani, hogy édesanyja és édesapja is komédiások voltak. Hannah Chaplin kabaré műsorokban énekelt, és az egyik alkalommal, amikor elcsukolott a hangja a színpadon, akkor a fia, a kis Charles ugrott be helyette, és óriási sikert aratott, mindezt már 5 évesen. A részletekben nem nagyon bonyolódnék bele, a lényeg, hogy több stúdiónál is állást kapott, de sehol sem bírta sokáig, mert nem bírta elviselni, ahogy parancsolnak neki. Ezért inkább a spórolt pénzéből saját maga létrehozott egy stúdiót, egy olyan stúdiót, ahol senki sem parancsolhat neki, és ő maga lehet a rendező, a vágó és a producer is egyben. Fontos volt neki, hogy a művei nem másé legyenek. Senki ne szóljon bele abba, hogy mit csinál, vagy hogy ő most egy jelentet így vagy úgy szeretne felvenni. És ezt csak is így módon tudta elérni. Mint ahogy a karrierjében is fontos volt számára a teljes szabadság, úgy ez a magánéletére is pont úgy igaz. Ott sem ismert határokat. Mindez bizonyítja, hogy amikor megkérdezték tőle, hogy összesen hány nővel volt együtt élete folyamán, csak annyit mondott, hogy pontosan nem tudja, de az biztos, hogy több mint 2000. Bár a filmjeiben mindig egy bohókás, csavargót alakít, és látszólag azt hinné az ember, hogy egy szerény visszahúzódó életet élt, viszont ennek pont az ellenkezője igaz. Chaplin, ahogy levette a fogkefe bajuszát és a kis kalapját, a szűk zakóját és a trottyos nadrágját,
Azonnal egy fresh úriember lett belőle. A maga korában a némafilmek hatására Chaplin a világ egyik legismertebb férfia lett, és ez a hírnév elég imponáló volt a nők számára. Chaplin 25 éves korában színésznőket keresett a filmjeihez, és amikor egy bárban ülve meglátta a fontos kihangsúlyoznom 19 éves Edna Purviance-t, akkor azonnal eldöntötte, hogy ez a nő mindkét értelemben kell neki. És ha bár a nőnek nem voltak színészi tapasztalatai, Chaplin ennek ellenére is szerepet adott neki filmjeiben, de persze sokkal inkább volt mérvadó a külső, mint a szakmai tapasztalat. A munkakapcsolatból nem sokkal később szerelem lett, és Edna bármennyire is azt hitte, hogy kezelni tudja majd Chaplin személyiségét, a kapcsolatuk egy év után zátonyra futott. De ők ezek után sem távolodtak el egymástól, Chaplin a következő filmjeiben is szívesen szerepet adott a fiatal lánynak, és ezek után még több mint 30 filmjében szerepelt. A 19 éves Edna után a 30 éves Chaplin egy 16 éves lányba habarodott bele, Mildred Harrisbe, aki nem sokkal később Chaplin bánatára terhes lett. Azért mondtam, hogy bánatára, mert a lány még csak 16 éves volt, és ekkor már Chaplin nagyon ismert egy fickó volt, sőt, ezért a botrány elkerülése érdekében titokban feleségül vette a 16 éves szeretőjét, majd összeköltöztek. Azonban a friss feleség pocakja valahogy nem akart nőni, mint később kiderült azért, mert nem is volt terhes, csak annyira bele volt habarodva Chaplin művész úrba, hogy így szerette volna magához láncolni. Amikor Chaplin mindezt megtudta, nem hagyta el, egyrészt azért, mert nagyon imádta feleségében, hogy annak ellenére is borzasztóan szereti őt, hogy tudja, hogy férje más nőkkel tölti az éjszakát, másrészt pedig azért sem hagyta el, mert a 16 éves Mildred mindeközben valóban terhes lett, de amint a pici a születés követő 3. napon meghalt és az anyuka idegösszeroppanást kapott, ezek után Chaplin csak fogta magát és elköltözött otthonról, nagyon nem érdekelt, hogy mi történik otthon, ő továbbra is élte az életét, és főként a filmrendezéssel és persze a szerelmi kalandokkal volt elfoglalva. Habár azt mondják, hogy a magánéletben Chaplin teljesen más volt, mint a filmjeiben, én azt látom, hogy a magánéletben is pont ugyanolyan bohókás volt, hisz a szerelmi élete során mindig ugyanabba a csapdába botlott el. Miután vége lett korábbi Mildreddel kötött házasságának, 5 év múlva ismét szerelembe esik egy 15 éves lányba, Lita Graybe. Fontos kiemelnem, hogy ekkor Chaplin már 35 éves. A 20 év korkülönbség ellenére ez a szerelem is nagyon jól működött, egészen addig, amíg Lita nem állt oda Chaplin elé várandósága hírével. Ekkor Chaplinnek szintén elszakadt a célna is, és megkérte az akkor még 16 éves barátnőjét, hogy nem szeretne botrányt, és legyen olyan kedves, válasszon magának más férfit. Persze Lita ebben nem ment bele, ezért Chaplin pont úgy, mint az előző házasságánál, kénytelen volt nagy titokban elvenni szerelmét, azért, hogy nehogy kiskorú megrontásával vádolják meg. A házasság nagyon kikészítette Chaplint olyannyira, hogy többször is elég vulgáris jelzőkkel jellemezte feleségét. Fontos hozzátennem, hogy a nyilvánosság előtt és a nő elmondása szerint egyszer Chaplin még biztatta is őt, hogy lépjen ki a vonat elé. Mindez akkor fordult még rosszabbra, amikor Lita a rossz kapcsolatuk ellenére is szintén teherbe esett, és ekkor Chaplin kis túlzással, de teljesen bekattant. Állítólag éjjelente egy fegyverrel járkált a házban, óránként zuhanyzott, és a hálószobában lehallgató készülékeket helyezett el, mert attól félt, hogy a felesége megcsalja. Mindemellett Lita még jó pár dologgal megvádolta Chaplint, amiből nem lehet tudni, hogy mennyi volt az igaz, de ez annyira kikészítette Chaplint, hogy a sofőrje szerint már ugrásra készen állt egy New York-i hotelszoba ablakában. Az ügy végül sok-sok millió kifizetésével végződött, ugyanis Chaplin a válláskor közel $1 millió fizetett Litának. Egyes források úgy hivatkoznak erre az összegre, mint akkor egyik legnagyobb vállási díjára. Hisz ez az akkori $1 millió, átszámítva ez ma körülbelül 3 milliárd 325 millió forintot jelent. Nem lehet tudni, hogy most a genetika miatt vagy a vállás miatti stressz miatt, de Chaplin ezen vállás után hirtelen őszülni kezdett. Mindemellett látszott rajta, hogy a vállás eléggé megviselte. Persze ezek után is voltak kalandjai, szerelmei, és voltak, akik elég komoly tettekkel vádolták. Például, hogy Chaplin erőszakkal abortuszra kényszerítette az egyik szeretőjét, vagy például voltak olyan kielégítetlen vágyai, amit egyik nő sem szeretett volna megadni neki, és ezt a visszautasítást Chaplin elég vadul kezelte, de végül minden vádoló felmentették, és Chaplint egy kicsit sem találták bűnösnek. Majd a sok kudarc és vállás után végül rámosolygott a szerencse, hisz 54 évesen megtalálta élete párját, szintén egy még idézőjelben gyereket, a 17 éves Ona O'Neilt, akitől összesen 8 gyereke született. Chaplin egy korábbi interjújában, amikor megkérdezték tőle, hogy milyen számára a tökéletes nő, ő azt mondta, hogy a tökéletes nő az, akiben én nem vagyok szerelmes, ő viszont mindenemet imádja.
Ezt a tulajdonságot Ónában is megtalálta, hisz elmondások szerint a lány úgy nézett a már akkor 54 éves Chaplinre, és úgy itta minden szavát, mintha Chaplin lenne a világ legcsodálatosabb embere minden hibájával együtt. Nem mennék bele részletesebben az apró részletekbe, a lényeg, hogy Chaplin olyan lelkesedéssel csinálta a filmjeit, amelyekért persze bőven megjutalmazták különböző díjakkal, Oscar-díjakkal, sőt utolsó éveiben még lovaggá is ütötték, amihez hozzá kell tennem, hogy csak azért az utolsó éveiben, mert Anglia nem volt biztos abban, hogy Chaplin valóban angol-e, hisz, mint mondtam, nem volt semmilyen dokumentum Chaplin születéséről. Még néhány szó a halála utáni évekről, és Charles Spencer Chaplin 1977-ben halt meg Svájcban, 88 évesen. A temetését követő egy éven belül valakik kiásták a sírját, és koporsójával együtt ellopták Chaplin holttestét a temetőből, és mint az később kiderült, egy kukoricaföldön ásták el. Az elkövetők elég magas váltságdíjat követeltek Chaplin nyugalmáért, de az özvegy, az ekkor már 51 éves Óna nem fizetett egy centet sem, inkább szólt a rendőrségnek, akik elkapták az elkövetőket. Elmondásuk szerint a két autószerelő azért tette mindezt, mert az autószerelésből nem lehetett megélni, és hát valahogy meg akartak gazdagodni is, és ezt tartották a legjobb ötletnek. Chaplin életéből szerintem nem szabad leszűrni a következtetéseket, mert ha bár elég zűrös egy fickó volt, emiatt őt nem szabad elítélni, mert az, hogy nem találta meg a tökéletes kapcsolatát, vagy az, hogy vonzódott a fiatalkorú lányokért, arról szerintem részben a nyomorúságos gyerekkora is tehet. Mert gondoljunk csak bele, hogy Chaplinnek gyerekkorában minden mással kellett törődnie, hisz elég hamar talpra kellett, hogy álljon, és dolgoznia kellett, ha azt szerette volna, hogy legyen is valamije. Teljesen érthető, hogy munka közben, és még gyermekként nem az volt az első dolga, hogy a kortárs kislányok után kacsingasson, majd amikor már jól mentek a dolgai, akkor kezdődött el nála a gyermekkor, és az első szerelem időszaka, és mivel úgymond ez kimaradt nála, ezért szinte az egész élete folyamán ezt az időszakot szerette volna bepótolni. Valamint szerintem azért is vonzódott a fiatalabb lányokért, mert ő az idősebb nőkben úgy alapból nem bízott. Lehet, hogy tudat alatt félt, hogy ők is otthagyják őt, mint az édesanyja vagy az édesapja, ezért inkább csak olyan emberek szerelmét kereste, sőt nem is akart szerelmet, mert félt attól, hogy megbántják és elhagyják őt, ezért inkább ő hagyott el inkább másokat. Érdemes amúgy megfigyelni néhány filmjét, amelyekből nagy bánatomra sajnos nem vághatok be jeleneteket, mert olyan jogvédelem alatt állnak, hogy azonnal az egész világon letiltanák ezt a videót. Szóval érdemes megnézni néhány filmjét, nem megyek bele az elemzésekbe, de a filmjeiben az erős nőkkel visszahúzódóan bánik, a látszólag gyenge nők felett pedig igenis tekintélyt parancsol magának. És abban a mondatában, miszerint számomra az a tökéletes nő, aki úgy is bolondul értem, hogy én rá se hederítek, szerintem az van, hogy ő tényleg nagyon félt a csalódástól, és csak azért nem érzett semmit, hogy nehogy újra csalódnia kelljen, ezzel megóvva magát a sérelmektől. Chaplin személyes véleményem szerint és a filmezés iránti szeretetemből adódóan az egyik kedvencem, azért mert nélküle talán majd teljesen más filmkultúra lenne jelen a közéletben, hisz ő volt az, aki kis túlzással lefektette a ma is használt filmes alapokat, gondolok itt a kameramozgásokra, a színészvezetésre, a történetmesélés dinamikájára, a vágásokra is, és még sorolhatnám. Ő az egyik legjelentősebb alkotója a néma filmkorszaknak, ő testesíti meg a burleszk műfajt, mindezt úgy, és ez szerintem azért is nagy szó, ugyanis ő nem csak egy színész volt a filmekben, hanem ő írta a forgatókönyvet, ő volt a rendező, zeneszerző, és ennek tudatában ezek tényleg nagy sikerek. Persze lehet azt mondani, mint minden nagyobb korszakalkotónál, zseninél, hogyha nem Chaplin, akkor valaki más biztos, hogy kitalálta volna és megteremtette volna ezt a közkedvelt stílust, viszont ezt nem lehet olyan biztosra venni. Így utólag már nagyon könnyű ítélkezni és azt mondani, hogy ez bárkinek menne, viszont szerintem a nehézség abban van, pont úgy, mint Chaplin esetében és az összes többi zseni esetében, hogy szembe mertek menni a világgal, annak ellenére is, hogy tudták, hogy akadályok sokasága vár rájuk, és szerintem ebben rejlik az ő zsenialitásuk. És ha már Chaplin, akkor nem maradhat el az egyetlen komoly rejtésem, ami Chaplin nevéhez fűződik, mégpedig az egyik 1928-as filmjében, a cirkuszban és azon belül is az extra részben feltűnik egy nő, aki teljesen úgy viselkedik, mintha mobiltelefonon telefonálna. A film ezen jelenete persze hamar elterjedt, hisz azért mégiscsak egy Chaplin filmről beszélünk. Elméletileg a hölgy nem egy telefont, hanem egy hallókürtöt tart a kezében, viszont ha mégis így van, akkor miért beszél közben? Annak ellenére, hogy senki sincs a közelében. Lehet, hogy magában beszél, és az is lehet, hogy csak a fejét vakarja. Az én személyes véleményem pedig az, hogy akármennyire is jó lenne tudni, hogy mégiscsak létezik az időutazás, attól én még azt gondolom, hogy amikor meglátta a kamerát, és a kamerák ekkor nem telefonméretűek, hanem egész jól látható szerkezetek voltak, szóval amikor meglátta a nagy kamerát, azonnal elszégyelte magát és eltakarta az arcát. És azt, hogy beszél, azt szerintem egyáltalán nem egyértelmű, mert csak egy röpke pillanatra látjuk a száját, és igaz, hogy ekkor épp nyitva van, de nem csak akkor van nyitva a szánk, hogyha beszélünk.
Meg miért ne beszélhetne magában mondjuk valami olyasmit, hogy nem hiszem el, hogy egyszer jövök erre, de akkor is egy kamerát tolnak az arcomba. Tisztában vagyok azzal, hogy ez a téma épp nem volt a legérdekesebb, és az is lehet, hogy nem hozta azt a várt szintet, de ezek a gondolatok már nagyon rég itt voltak bennem egy jó ideje, és el kellett, hogy mondjam. Meg hát úgy éreztem, hogy Chaplinnek amúgy is helye van a csatornámon, azon a csatornán, ami ugye részben a személyiségemet is tükrözi, és még talán végül azt is hozzátenném, hogy azt elfelejtettem, hogy szerintem Chaplin példáját látva, és a többi zseni életútját látva, szerintem az látszik, hogy a kudarcok ellenére is érdemes új dolgokkal próbálkozni, mert a kívülállóság mindig valami mást, és néha akár még egy korszak megreformálását is magával hozhatja. Valahol egyébként tudat alatt, de lehet, hogy inkább tudatosan én is így élem az életem, és még nem jött el az a nagy kirobbanó siker, és lehet, hogy talán soha nem is fog. Szóval az én példámat kövessétek, és ne is Chaplinét, hanem inkább önmagatok életét és önmagatok példáját. Na de nem is hoztam itt tovább a nagy semmit mondó életbölcsességeimet. Köszönöm szépen, hogy meghallgattátok a gondolataimat, véleményemet. Sziasztok!